Szevasztok srácok, én építettem a számpályájára egy ilyen búvóhelyes dolgot. Hát beépítettem igazából az egészet. Mindjárt mutatom messziről, hogy néz ki. És ezt építettem igazából. Majd meglátjátok belülről, hogy miért is volt ilyen nehéz megépíteni. Az egész fából van egyrészt. Most leugrok, hogy bekerüljek. Na, itt vagyunk, és itt több búvóhely is van. Például most egyet elfelejtettem megcsinálni, azt ide akartam. Na, itt lesz egy olyan, hogy itt, és itt így, és itt fel tudsz jönni, és innen tudsz így lövöldözni, és ez úgy csinálom meg, hogy ne legyen feltűnő, és mindenhol lesz egy ilyen ajtó, de viszont csak erről az egy helyről lehet arra a sorokra bejutni, szóval máshol nem fogok ilyen sarkot csinálni. Értitek, srácok? Na, és akkor ez lesz az egyik búvóhely, szivatószoba, igazából, és minden átjössz, észre se lehet venni körülbelül, és erre nem is gondoltatok volna, de itt is ez van, és hogy hoppá, nem látom az ajtót, itt be tudsz jönni, felmész, egy ajtót kinyitsz, még egy ajtót kinyitsz, még egy ajtót kinyitsz, és még egy ajtót, és feljutottál ide. És itt már több dolgot is tudsz csinálni, mint hogy ide lejönni, és itt a tető is van, és innen tud lövöldözni az embereket. És még van még egy nagyon OP hely, ez sokkal OP-bb, látjátok ezt a lyukat? Na, ahogy látszik, itt nem lehet bejönni. De viszont, hogyha itt ezt az ajtót kinyitod, amit nem is ide terveztem, hanem ide, akkor innen te tudsz lőni, de viszont bejönni ők nem tudnak. Na, látjátod? Na, és igazából, hogyha szeretnéd látni innen is, akkor ezt én kiedítem, ide építek, és hát igen, ezt csináltam. Jó, ez gyors volt, és igazából ezek itt a jó búvóhelyek számoppján, amit én építettem. Na csácsá, és subscribe. Várj, valamit kihagytam, mert hogy ide be tudsz jönni, de kijönni nehezebb. Szóval kijönni úgy tudsz, hogy azt így benyomod, és kilépsz innen, és így ide dobálj bele elé, és folytattatok a harcot, srácok, és ez így egy nagyon menő ötlet, de és meg minden. Nehéz volt megépíteni, mert én építettem egyedül, senki sem segített benne, és hát igen, iratkozz fel, csácsa!